A farsangi időszak legjellegzetesebb édessége és egyben étele a szalagos farsangi fánk, amely nevét a barna fánkon körbefutó, a fáng tökéletességét jelző fehér csíkról kapja. Szintén ismert még a csöröge vagy forgácsfánk és a rózsafánk. Garantáltan még a legnagyobb akaraterővel rendelkezők sem bírják ki, hogy legalább farsangi időszakban ne csábuljanak el egy finom farsangi fánk kedvéért. Farsangkor fánkot kell enni, és illik házilag is készíteni. Most a Gyöngyház Kulturális Központ kedveskedik önöknek egy farsangi fánk készítésével. Aki a fánkot elkészíti, Babijanovicné Szabó Erika. Miközben sütünk, néhány gondolatot szeretnénk megosztani önökkel a farsang történetéről. A farsangot, amit a húsvéti nagyböjt előz meg, január 6-ától hamvazószerdáig számítjuk. Érdekesség, hogy Rómában csak is a hamvazószerdát megelőző 11 napot mondják farsangnak, illetve karneválnak. Sok helyen a hamvazószerdát megelőző héten tartják a farsangot, mely mi nálunk húshagyó kedden ér véget. A farsang a hagyományok szerint ez az önfelett mulatozás, dús lakomák, vidámság, életöröm, szórakozás, bolondozás időszaka, tánc, bálok jellemzik, amikor búcsúzunk a téltől és köszöntjük a tavaszt. Farsangi népszokások. Hagyományosan ilyenkor tartották az esküvőket is. A legismertebb farsangi népszokások az asszonyfarsang, alakos játékok, farsangi jelmezek, köszöntők, farsangtemetés. A farsanghoz kötődik egyik legérdekesebb népszokásunk, a mohácsi busójárás is. Az ételek közül Magyarországon tipikusan a húsételek, kocsonya, káposzta és a farsangi fánk terjedtek el. A torkos csütörtök a farsang különleges napjainak egyike. A közelgő nagybojt előtt ezen a napon bőségesen fogyasztottak zsírban gazdag és egyben a farsangi időszakhoz kötődő ételeket, például a fánkot, valamint megengedett volt a szokásosnál mohókban, torkosabban étkezni. Maszkot fel címmel állarckészítő versenyt hirdetünk. A járvány miatt elmaradnak a maszkabálas közösségi események, de szeretnénk, ha a lehetőségekhez képest éltetnénk a hagyományokat. Állarckészítő versenyre buzdítunk mindenkit korra és nemre való tekintet nélkül. Egyetlen kitétel, hogy saját készítésűnek állarcnak kell lennie. Ha elkészült a maszk, készíts egy selfit, töltsd fel a Gyöngyház Kulturális Központ és Könyvtár Facebook oldalára a fotót. Gyerekek esetében a felnőttek bizonyára segítenek, de az is előfordulhat, hogy egyedül készítik, így ezt mindenképpen írjuk oda a fotóhoz életkor megjelölésével. Március 1-ig a legtöbb lájkot begyűjtő állarcot díjazzuk. Vadkerti tó ajándékcsomagot, a királypékségben családi fánkozást, a Korona-cukrászda fagylalt kuponját, ingyenes mozibelépőt, 2 általad választott filmre, amint kinyit a mozi, a Vadkerti újság pedig egy értékes különdíjat ad a legkreatívabb állarc készítőjének. A legszebb állarcokat a Vadkerti újságban is közzétesszük. Mindenkinek kellemes és hasznos időtöltést kívánunk a maszkok készítéséhez. Aki nem tud, vagy nem szeretne a játékban részt venni, kérjük, szavazatával támogassa a résztvevőket. Egy személy több alkotásra is szavazhat. Köszönjük! A játék szervezője a Vadkerti újság. A játékot támogatja Soltvadkert város önkormányzata, a Királypékség, a Korona-cukrászda és a Gyöngyház Kulturális Központ és Könyvtár. Sok sikert kívánunk a játékhoz! Egy egyszerű receptet fogok bemutatni. Nagyon finom farsangi fánkot fogok készíteni. Nálunk a család nagyon szereti. A farsangi fánk akkor az igazi, ha sok benne a levegő és kevés a tészta. Mondom a hozzávalókat: fél kiló liszt, ezt jól átszitáljuk, 5 darab tojás sárgája,
3 deci tej, egy citromreszelt héja, egy csomag vaníliás cukor, 2 evőkanál cukor, 6 dekagramm olvasztott vaj, fél deci rum, egy pici só, és én már előre felkelesztettem az élesztőt, ez 3 deka. Az egészet elkeverem, jól elkeverem, és lágy tésztát dagasztok. Akkor lesz jó a fánk, hogyha hólyagos, és elválik a táltól. Ez elég időigényes. Jó, nagyon jól ki kell dolgozni, akkor lesz szép szallagos a fánk. Szerintem ez így jó lesz, szép hólyagos. Belisztezzük a tetejét. És meleg konyhába körülbelül 1 óra hosszáig kelesztjük. Ha megkelt a tésztánk, akkor 1,5 cm vékonyra kinyújtjuk, és fánkszaggatóval kiszaggatjuk. Majd ismét pihentetni kell legalább 10 percig, konyharuhával letakarva. Ezután következik a sütés. Nagyon oda kell figyelni az olajra, mert ha túl forró, akkor gyorsan megsül, és nem kell föl a tészta. Ha pedig nagyon lassan, akkor beszívja magába az olajat. Megkelt a tésztánk, nagyon szépen felkeltek. Két-három percet kell sütni, nem szabad nagyon forró olajban, mert nem fog fölkálni a tészta. Ha lassú tűzön ég, akkor meg nagyon beszívja a zsírt. Porcukorral meghintjük, és különböző lekvárral ízesítjük. Jó étvágyat kívánunk hozzá!